Sziasztok, Danuka vagyok, és ez itt egy újabb felvételes adás itt a Game Show Channel csatornánkon. Erre a hétre is kaptok egy kis biliárdot, a 14. epizódhoz érkeztünk el. Túl vagyunk az eddigi legnehezebb kihívásban, és most Tyler Holt-tal fogok játszani egy killer nevezetű játékot. Az előző partit azért vesztettük el, tehát ez a Tyler Holt wins az csak azért van, mert ennyi adásidőnk maradt, úgyhogy... Úgyhogy ezt ne vegyétek bele a mérlegbe, és én fogok kezdeni, és kezdésből én remélem, hogy be fogok robbantani egy golyóbist a lyukba. Hát nem. Az a 9-es az nagyon jó helyen lesz neki. Egy profi ellen játszunk. Aj, de szépen becív! Becívte oda. Aj, de kár! Jó lett volna pedig egy életet nyerni. Egyszerűen csak arra kell játszanunk, hogy lökjük be magunknak a golyót. Hú, de szép kis csomag lett ott. Azt a 9-esbe kéne. Ez is jó. Oda bemászik, és akkor még egyel több golyób is csomagban. Szép ez a hármas. Ezt a kettőt nekem le kéne szedegetni. Egyiket én nekem. Hát én fogok akkor törni falat. Ej, ez kár volt. És belő ki a 8-ast, és ráadásul a zöldet is, és így nyer két életet. Bravo. Elfelejtettem, hogy a feketével életet lehet nyerni. És azért nyert még plusz egy életet. Jó, ezt is veszítsük el. Ez viszont megérdemlem. Ez viszont nagyon csúnya. Igazából arra mentem, hogy hibázzon. És innentől kezdve nem figyeltem arra. Ez innentől kezdve viszont... Ez csúnya. Viszont ez viszont mehet nyugodtan most már tényleg a karrierbe ez az eredmény. Kérdés az, hogy be tudja ezt magának elökni. Szerintem igen. Tisztán ott volt, így van. Úgyhogy akkor innentől kezdve rám vár a nagy nehéz feladat, és ebből belökni nem vagyok benne biztos, hogy be fogom tudni. Főleg ezzel a pozícióval, amit Tyler itt hagyott nekem. 10-es. Aszta! Hát így kell szétválasztani a golyókat. Még él a remény. Szép. És akkor Málé mindjárt kap egy állítást. Szép. Majd most fogok kapni állítást, és nem tudom, hogy ez be fog-e számítani nekem. Természetesen valószínűleg igen. Aszta! Szóval nyertünk egy életet, mert beesett két golyóbises egymás után. Ja, ő van. Szép! Visszanyerhetjük az életet, ha belőjük a 8-as, de az most nagyon el van. Ebből inkább a 16-os néz ki, vagy ez a zöld, zöldcsíkos néz ki. Ez is jó. 8-as még mindig nem levadászható. Visszanyertük a 3 életünket, pedig kezdtem feladni. Úgyhogy még a mérleg az nincsen elveszve. A szép, és hagyott nekem egy szépet.
Szóval meg kell néznem, hogy a 8-as belökhető ebből nem. Viszont innen ki kell keverednünk, vagy nem szabad hagynunk, hogy a 8-ast azt ott hagyja. Úgyhogy inkább a 9-es lökjük azért, mert legyen távol a 8-astól. Itt marad a 3-assal. Elvileg szerintem olyan pozíciót fog nekem hagyni a 6-osra. Még akár ez is jó. Már egy kicsit. Jó. Szép. Nem látta tisztán a lilát, én viszont kombival látom a lilát. Ez is jó! Jó van. Jó a meccs. Szép. És akkor én fogom belökni a feketét. Nem a könnyű pozíció. Inni. Ezt most összedi szét. 5-5 az állás. Hát igen, hosszú parti lesz ebből, mert ő nem hajlandó hibázni. Egy golyó bent. 8-as nagyon közel, 2 golyó bent, úgyhogy nyer egy életet. A 8-as az nagyon-nagyon a lyuk szájában, úgyhogy azt el kéne kombízni. Bent van. És 2 is beesett ráadásképpen, úgyhogy ezért is nyertünk még plusz egyet. Hát ez így nagyon hosszú meccs lesz. Végtelen végig eltarthatjuk. Úgyhogy itt hibára kell még az is lehet, hogy lassacskán a hibára kell kényszerítenünk a játékostársunkat. És ebből nem lesz olyan könnyű. Ha ennyire kitartóak vagyunk. És ennyire... Hát ki kell tartanunk, hogy profi ellen így kell játszanunk. Lila valószínű. Csíkos lila. Igen. Amivel még talán hibára lehet kényszeríteni ezt a 3-at, meg kell próbálni neki, hogy szétszedje. Szerintem a pirost fogja. Nem annyira jó könnyű pozíció. Gondolkodik is. Megvan. Nekem nem lesz ez könnyű. Nagyon beleástam magamat ebbe a helybe. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon erős szögű 3-as. Igen, nem is jön össze. Kiegyel itt 6-6. Ő is nagyon jó pozíciót kap, hogy a zöldet kiszedje ebből a 3-asból. És ráadásképpen a narancsot is, és beállítja a 3-ast a lyuk szájba. Csak kimarad a... Ez nagyon-nagyon csúnya volt. Most már ő van előnyben megint. Szép. Majd nekem kell megint kezdeni. Ez lehet, hogy jó így. Ezt nem biztos, hogy könnyebbe fogja tudni lökni. Wow! Azt a mindenit. Ez gyönyörű volt. Úgy de keveset mozdult az egyes.
Na, jár bünti. Nem. Nem esett be semmi. Viszont ő hibáz. Eljött a hiba. Az első hiba. Mozoghatok bárhova? 8-as nem lehet belökni, tehát nem lehet életet nyernem. Ellenben, hogyha én most belököm a 2-est, és ha olyan pozícióba sodrom... Várjál, mi van, hogyha innen belököm őt, és itt maradok. A 2-es be fogja lökni, minden mást viszont. Hát még nem is biztos, hogy 2-es lesz ebből, de... Viszont ott a 8-as, egyértelműen az a következő célzó. Ez az, nyertünk egy életet, úgyhogy mi most újra vezetünk. De hát Tyler még csak egyetlen egy életet vesztett. A szép! Gyönyörű. És ő rakta nekem azt a pozíciót, amit be én szerettem volna őt kergetni. Talán az 5-ös az, ami... Hát, szöggel nem annyira. Ezt nagyon okosan megcsinálta. Talán a lilával a kék kombi az működik. Nem. Egy élet mínusz. Kiegyenlített. Hát igen, az a lila bemegy. Kénytelen, kelletlen lejött. Nekem a narancs. Hetes. Tízes. Hát igen. Ez hosszú meccs lesz. Így már nem. Vesztett egy pontot. Kezd fáradni. Szerintem az lesz itt. Szép. És ez egy gyönyörű pozíció és belökés volt. Nem volt könnyű pozíciója. Nagyon picikit arrébb kell mennünk. Szerintem ez be fog menni. Igen. Valószínűleg citrom. És azt hittem, hogy fölülre fogja lökni. Vagy na, középre fogja lökni, de helyette fölülre ment. Mert inkább a narancs, narancs sarokba. Jaj! De kár érte. Vesztjük az életeinket. Teljesen mindegy neki. Bontok. Nézzük, hogy innen mit fogok tudni. Egy. Így akartam. Hát, 2-es, nem narancs. Wow! Újabb hiba. Jó van, türelemmel kell játszani.
ez a feladatunk. Hosszú meccs. Látjuk a lilát? Látjuk. Ezt kénytelen voltam ilyen gyöngéden meglökni. És nem könnyű a pozíció megint neki. Megint bekergettem őt egy nem könnyű pozícióba. De belöki. Nagyon szépen. Ott a csíkos piros nekem. És túlsó helyről. Nem jó neki a csíkos narancs. Hát viszont ott van a fekete teljesen szabadon. Nem az fogja a zöld. Így nem bevarázsolja a sarokba? Igen, gyönyörű. Hát rám vár a 8-as, vagy a 13, a másik zöld. 8-as könnyebb, mert gyakorlatilag lyukszáj. Úgy hittem! Innentől nem veszíthetek életet, ha mind a három csillagot akarom. Márpedig egy ilyen endurance jellegű versenyen mindenképpen az lenne a legjobb. Ő is hibázik! Hát, ez nagyon kockázatos, inkább a zöld. Uff. Lila. Egyértelmű lila középre. Vagy sarok. Sarok. És kimarad! Hoppári! Tylernek már csak egy élete maradt. Hát ezt most nem most fogja elveszíteni, mert az ott van a lyuk szájában az a tízes, de lehet, hogy elveszíti? Miért azt lövöd? Mert azzal is tud belőni. Gratulálok. Egy kicsit mágiázni akart. Akkor cserébe én most bekergettem őt a bajba. Nem így! Ouch! Akkor cserébe nekem marad az a fekete? Nem, ő belöki a feketét, nyer egy életet, kiegyenlít 2-2. Ezt be kell lőnöm. Jaj, fú! Féltem. Hosszú meccs, de már hiányoltam az ilyen jellegűt. Jó kis első golyó. És ez nagyon jó lesz. Nem a lilát. Igen, sok a lehetőség. És kiadja a lilát! Minusz pont. Vissza kell nyelnem egy életet, mielőtt ő befejezi a meccset. Vagy befejezteti a meccset. Jaj, de nem így! Erős. Nagyon erős volt a lövésem. Hát most meg kell várnom a lehetőségeket. Lehet, hogy ebből csak egy csillag lesz. Ha lesz egyáltalán. És nem lesz csillag! Így elveszteni, és ráadásul a fehér esik be. Így elveszteni. Hú, nem kellett volna már nagyon sok. Viszont nagyon sok XP ponttal gazdagodtam a partival. Ez a lényeg.
elveszít. Ne felejtsük el, neki nem kellett most itt elsőben belökni. Uff, ide csúnya volt ez a hang. Egyes közép, sarok. Azért ezt lökkedte, mert talán egy kicsit nehezebbnek érzi innen a belökés, de a kettes még talán belökhető. Na, ebből mit fogsz te? Nem belökhető szerintem az. Fekete? Közép? Fekete közép, nagyon. Azt érzem. Nem, fekete sarok! Hú, azt a mindenit! Nem gondoltam volna, hogy a feketét be fogja ebből lökni. Uff, nagyon közel volt az a sarok. Narancs közép. Tízes, majdnem. Majdnem kapott még egy plusz lehetőséget. Ezt most én belököm, és itt hagyom neki. Küzdjön ő. Hát mondjuk egy hatos ott van neki. De nem azt akarja, négyes az is jó. Akkor én megoldom a hatost. Kicsit ilyen dur bele volt. De elég lesz. Kombó. Hát igen, ez benne volt a kockáztatás ebben a lövésben, de vissza fogjuk tudni szerezni, mert annyira sok élete van Tylernek, hogy türelemmel vissza fogjuk tudni szerezni, lesz olyan alkalom, azt gondolom. Így nem. Mondjuk ne felejtjük el, hogy múltkor lemondtuk az előző partiról, visszahoztuk magunkat. Most ezt nem szabad kihagyni, zöld közép. Csak nyomjunk bele egy kis szöget. Viszont látásra. ezt ne is nézzük ezt a partit. Ez szégyen volt a javából. Nyolcas egy tapottat sem mozdult. Viszont ezt a nyolcast, ezt hogyha nagyon nézi, akkor ezt be lehet lökni. Mert egy könnyed kettes jó szájban. Egyes. Majd amikor én jövök, le tudom állítani. Jelenlegi játék. Az a 8-as, 4-es kombó, az nincs meg. Ez középre megy. Hát, ebből nem lesz hatos. Nagyon jó kis érdekes pozíció. Löknöm kell a 12-es kombit, és ezzel szerintem nyerek egy életet. Nem nyerek ezzel életet. Inkább csak mutattam valami szépet. Hatos középre, miért nem? Mert ő ennél többet is tud. Viszont kezdjük a 8-asról leszedni mindent, ami akadályoz. Ez
lesz, mert szerintem be tudja lökni sarokban, de nem az lesz, szerintem. Akkor zöld. Hát igen, innentől viszont már csak ez az egyetlen lehetőségem maradt. Bement, feketével semmit nem csinálsz, viszont ez így baj. Ez középre be fogja lőni. Dalila is jó neki sarokba. Így van, és akkor nekem nincs más lehetőség, mint fekete sarok közép. Valahogy így. 4-3 a javamra. És kihagyja a féket, úgyhogy veszít egy életet, és innen folytatjuk. Innen folytatjuk a következő adásban. Addig is. Sziasztok!